Hello nézők, ez a 2021-es karácsonyi videósorozat 7. befejező része, amelyben a Hammer 2 Reloaded című játékot láthatjátok. Egyszer volt egy Super Hammer nevű mobilos játék, amelyben a Hammer nevű ügynökkel kellett kötött pályákon végighaladni, temérdek öltönyös gangster szétlővel közben. Ennek a játéknak a folytatása a Hammer 2, amelyben immár kötetlen TPS nézetben pusztíthatunk. 30 pály van a játékban, és mindegyikben a vegy tiszta pusztítás a célunk. Több száz gangstert, szvatos rendőrt, katonát, járművet, tankokat, épületeket, helikoptereket kell szétbombázzunk. Minden pályán kihívás az adott pontszám elérése, a bónusz időlimiten belül, illetve mindegyiken van egy rejtett csomag is. Alapból a végtelen rőszerű pisztolyunkkal kezdünk, de a bónuszládákat szétlőve szerezhetünk még shotgunt, géppuskát vagy rakétavetőt is. Ezen fölül vannak gránátjaink is, illetve egy Hammer Time nevű bullet time-unk. A pisztoly használatánál eszembe jutott a Mass Destruction, és nem csak a robbanások miatt, ugyanis itt is elég hamar görcsbe állt az ujjam a bal klik nyomogatása miatt. A pontszám mellett felvehetünk pénzt is, illetve a pályákon elszórt széfekből aranyakat és más magas értékű cuccokat szerezhetünk. A medikitek mellett sörös dobozokat is gyűjthetünk, hogy minek nem tudom, érdemi változás én nem tapasztaltam általuk. További felszedhető bónusz még a mágnes, amivel magunkhoz vonzunk a felszedhető dolgokat, van cash for kill, amikor a lelőtt ellenfelekért instant pénzt kapunk, sajnos az épületekért és járművekért nem, végtelen bullet time is létezik. Illetve tűzgyorsaságunkat is megnöveli az egyik ilyen pickup, gépfegyverrel így brutálisabb a pusztítás. A játéktéren található járművekbe beszállhatunk és vezethetjük őket, csak úgy, mint a lőtornyokat, sőt később kapunk harci gépeket, tankot, helikoptert, harci helikoptert, sőt még egy óriási mamut tankot is terelgethetünk. A Hammer 2-ben szó szerint mindent szarrá lehet lőni. Az ellenfelek spawnpontjaiként funkcionáló járműveken és ajtókon felül egy-két kivételtől eltekintve a konkrét épületeket, felhőkarcolókat is a földbe döngölhetjük, amikért persze korrekt mennyiségű pontot zsebelhetünk be. Kis türelemmel így akár egész lakónegyedeket tarolhatunk le, kietlen pusztaságá változtatva a várost. A játék alapból is egy szögegyszerű lövöld, amiben elég nehéz meghalni, és ez csak fokozódik, amikor a boltban meg tudjátok venni a különböző jóságokat. Vannak itt szelídebb dolgok is, például a széfek lelőhelyének mutatása, kétszeres szorzó a pénzre, cserélhető külső a főhősnek, aztán durvul a helyzet a végtelen gránáta vagy végtelen lőszer lehetőségével, a habatortán pedig a jetpack, illetve a golden gun, amivel pisztolyunk olyan szinten brutális lesz, hogy egy épületet 2-3 lövéssel totál kárra rakunk. A parkoló megvételével a pályán adott helyeken elérhetővé válik az összes harci jármű, beleértve a mamut tankot és az egyébként elérhetetlen vadászgépet, aminek irányítása olyan, amilyen. Ennek az extrának a létét egy kicsit feleslegesé teszi a másik, amely megvásárlása után a számgombokkal járművekhez spawnolhatunk be magunknak, sőt lőtornyokat és harci gépeket is, ahova csak szeretnénk. Itt lehet mókázni, például egy sportautóból élő kanócot készítünk. És persze ennek megvételével gyakorlatilag a pontszámos challenge megszűnik létezni, hiszen pár másodperc alatt csillagászati összegű pontszámunk jön össze. Ezek mellé a legdrágább sértetetlenséget meg sem vettem, felesleges volt, viszont aki gyorsan akar sok pénzt szerezni, annak ajánlom a kétszeres pénzszorzó megvételét, és utána a hatodik pálya elején a három szép tartalmát magadévá teszed, újraindítod a pályát és ismételd addig, ameddig nem szégyelled. A megszerzett pénzt nem vonja le az újraindítás, és nagyjából fél perc alatt minimum pár tízezer dollárral leszel gazdagabb. Sajnos van egy-két pálya, ami nem annyira mókás, ilyen például a főellenfélharcok, ilyenből három van és bagatell az egész, bullet time-ban szétrakétázod a szájukat és ennyi a pálya. Vannak olyanok, amikor hordókat vagy ládákat kell szétlőni, abszolút dögunalom a többi pályához képest, van amikor csak egy limuzint kell a pálya végén kilőni, vagy 25 taxit, Isten tudja miért. A legrosszabb pálya szerintem a 25-ös volt, itt három vadászgépet kell lelőni és a bónuszok nélkül a lőtornyokkal tudjuk ezt megtenni csak, de azokat elég könnyen szétlőhetik, és itt csak úgy leül a játékmenet sajnos. Más pályáknál pedig egyszerűen túl hamar vége van az egésznek. Például amikor a mamut tankkal mehetünk először, akkor mindössze 10 épületet kell lerombolnunk, amit kb. Egy helyben állva meg tudunk tenni. A 100 vagy 150 ellenfél leülése pedig soknak tűnik először, de szintén az egész max. Egy perc alatt kivitelezhető. A fejlesztők itt igazán lehettek volna egy picit merészebbek a feladatok terén, nem lett volna baj, ha 100 helyett 1000 ellenfelet kell lelőni, főleg ilyen brutális megszerezhető bónuszok mellett.
Jelenleg viszont szerintem nagyon hamar, nagyon erős lesz a karakterünk, így hát ebben a játékban teljesen jó lett volna egy survival mód, vagy bármi más, ami végtelen számban zúdítaná ránk az ellenfeleket, de hát ilyen sajnos nincs. A hangok és effektek amúgy korrektek, nagyban hozzájárulnak a hangulathoz, a zene is adja rendesen. A grafikába sem tudok belekötni, látszik, hogy direkt ilyen pasztelles, baltával faragott rajzfilmszerű. Az irányítást is eltalálták a srácok, egyedül a balklik miatti in hüvelygyulladás nem hiányzik belőle, de ennyit el lehet nézni nekik. Összességében a Hammer 2 egy igen egyszerű, ám totál látványos, szórakoztató és addiktív kis játék. Nyilván nem kell tőle túl sokat várni, de azt az 1-2 órát, amit eljátszik vele az egyszeri játékos, bőven megérdemli. Őszintén nem tudom, hogy tudnék-e most még egy játékot mondani, amelyben ilyen intenzív és grandiózus a pusztítás, talán a Mass Destruction, de az meg másik kategória. A játék meglepő módon egyébként fent van Steamen is, de elérhetitek a Discord szerverünk letöltései között is. Én ismét Lali voltam, köszönöm a megtisztelő figyelmet, nagylelkű támogatást, mindenkinek nagyon boldog, nagyon kellemes, nagyon karácsony kívánok, legyetek jók, szevasztok!